A következő rövid monológom a MÁK-TEA, népiesebb nevén mákony maradandó negatív hatását igyekszik ismertetni, de nem a szervezetünkben zajló biokémiai folyamatok befolyásolásának disszertáció szintű leírásával, hanem csupán történelmi vonatkozásban, konkrétan a múlt évszázad magyar gyermekeinek teáztatását felhozva példaként. A második világháborút követően szovjet mintára, pontosabban utasításra beköszöntött hazánkban a szocializmus. A teáztatást körülbelül a 80-as évekig emlegették még az iskolákban is olyan oktatási jelleggel, hogy minél jobban elültessék a felnövekvő nemzedék elméjében a munka szeretetét, ami elengedhetetlen a szárnyaló szocializmus építéséhez. A magyarázat, vagy csak emlegetés azt tartalmazta, hogy azért itatták a szülők viszonylag sok családnál a kisgyerekeket, főleg csecsemőket MÁK-TEA-val, hogy aludjanak és ne zavarják a szüleiket, amíg ők a földeken dolgoznak. Erre azért volt szükség, hogy többet dolgozhassanak és előrébb vigyék országunkat a szocialista eszméknek megfelelő haladás útján. A valóság persze egészen máshogy nézett ki. Az első világháború idején terjedt el a MÁK-teáztatás a következő okok miatt. Ahogy a háborúkban szokás, nem csak a fiatal, független férfiakat, hanem férjeket, családapákat is kiparancsoltak harcolni, akik közül nagyon sokan hagytak maguk után özvegy feleségeket és félárva gyerekeket. Az özvegyek nem tudták mivel etetni a nyomorban a gyerekeiket, ami rengeteg éhséget és szenvedést okozott. Az éhség okozta kínokat a legkisebb, csecsemőkorú gyerekek nyilván nem tudták leplezni, és folyton sírtak, aludni pedig képtelenek voltak. Az anyák közül sokan egy idő után megtörtek, és amikor már nem bírták elviselni a gyerekeik szenvedésének látványát, egy szélsőséges eljáráshoz folyamodtak. Azért, hogy csökkentsék a gyerekeik szenvedéseit, mágubóból teát főztek, a főzetet megitatták velük, amitől ők naponta akár 20 órát is aludtak. Miután felébredtek, kaptak valami kevés ennivalót, amit az anyjuknak addigra sikerült szereznie valahonnan, majd kapott még egy adag teát, és aludt tovább. Az első világháború után a második világháborút megelőző kapitalizmusban rengeteg fiatalasszony élt özvegyként, ugyanolyan nyomorban, mint a háború ideje alatt, amit az életben maradt férfiak alaposan ki is használtak. Ennivalóval, esetleg némi pénzzel fizettek nekik bizonyos örömszerző szolgáltatásokért, ami esetenként tovább növelte a gyerekek számát, még több nyomort eredményezve ezzel a fiatal özvegyasszony és gyermekei részére. A gyermekhalandóság egyébként is nagyon magas arányú volt a mély szegénység és nyomor miatt, de a fiatal özvegyasszonyoknál megesett úgynevezett potyababákra még inkább jellemző volt, az életben maradt gyerekeknek pedig étel helyett többnyire MÁK-TEA jutott. Következményképpen ezeknek a gyerekeknek a szellemi fejlődése a teáztatás időszakában megrekedt, így 2-3 éves gyerekként élték le az egész életüket, amolyan gyermek-lélek felnőtt testben módjára. Azt pedig ki kell hangsúlyoznom, hogy semmiképpen sem szabad elítélni ezeket a fiatal anyákat az említett prostitúcióért, ők csak etetni akarták a gyerekeiket, életben tartani. Ha valaki a saját gyerekét látja éhezni, az bármire képes. Ezen okulván a második világháború ideje alatt és után már jóval kevesebb ilyen eset történt, rövidesen pedig még az emlegetése is tabu témává vált, majd a 80-as években kezdték gyakrabban felhozni újra az iskolákban, de már dezinformálás céljából, ahogy említettem az elején. Ez szerint azért itatták a szülők MÁK-TEA-val a gyerekeiket, hogy amíg azok alszanak, ők gond nélkül dolgozhassanak, mert a szovjet-magyar felbonthatatlan barátság szülte épülő szocializmus munkás embereket követelt. Köszönöm a figyelmet!